Lugosi Csongor U15-ös Európa bajnok köszöntésével kezdődött az Egri Vízilabdaklub idei szezonja. Szécsi Zoltán ügyvezető elnök az utánpótlás és a szakmai munka fejlődését várja a következő időszakban. Kihangsúlyozta, ehhez fontos, hogy olyan támogatókat találjanak, akik a klub elveit képviselik. Szerda délelőtt együttműködési megállapodást írt alá az Egri Vízilabdaklub egy magyar autócentrummal. Támogatjuk a klub által kiválasztott két kiválóságot, és reméljük, hogy ez az együttműködés gyümölcsöző lesz, és a idő folyamán tovább tudunk majd benne fejlődni. Biros Péter, a klub szakmai igazgatója kihangsúlyozta, szeretnék, ha nem csak a fiúknál, hanem a lányoknál is kinevelhetnének olyan játékosokat, akik válogatott szintig juthatnak utánpótlásként, vagy a felnőtt együtteseknél. Az OB1-es férfi vízilabda gárda elsőként egy csapatépítő, szlovákiai túrával kezdte a felkészülést, a héten pedig elindult a komoly munka a 2021-22-es szezonra. Az együtteshez két játékos csatlakozott kapusposzton. A héten napi egyezés van konditermivel, és a jövő hét lesz már sokkal keményebb. Azért egy nagyon hosszú szezon után vagyunk, és kellett a pihenő játékosoknak, mint esetleg lelkileg, és úgy gondolom, fel is töltöttek, és felvértezve várják a munkát és a bajnokságot. Az OB1-es női vízilabda csapatot ezentúl Sike József irányítja Szilágyi Péter helyett. A szakember korábban szövetségi kapitány volt Új-Zélandon, majd ezt követően érkezett haza, több évig a férfi mezőnyt erősítette vezetőedzőként, majd elsőként a Dunaújváros női gárdájához csatlakozott. Idén pedig a magyar U15-ös lányválogatott kapitányaként júniusban 23 év után szerzett ismét Európa-bajnoki címet. Magamnak most is kitűztem, a lányoknak is elmondtam, hogy kár akkor csinálnunk az egészet, ha nem olyan célt fogunk megjelölni, ami szinte elképzelhetetlen, de négy közé szeretne ez az Egri csapat bemenni, ezért tegyem meg mindent az edzések során, aztán úgy is meglátjuk, hogy ez egy utopisztikus cél volt, vagy valami realitása van, de mondom, emellett a utánpótlásba a tehetségeket azt muszáj kezelni. A tervek szerint a vízilabda bajnokság 2021-22-es szezonja szeptemberben kezdődik majd.